Ezzel a dallal szeretne kedveskedni Balog Ábelnek a 19. éves születésnapja alkalmából édesanyja és édesapja és a testvérei. És ezzel a dallal szeretnék kifejezni, hogy mennyire szeretik. És én is szeretnék boldog születésnapot kívánni az ünnepeltnek. Legyen szerencsés, még 100 évig. Hey, de miért bolyongok az utcában? Anyám, miért nem vagyok igazán? Jaj, de miért ver engem úgy az élet? Jaj, de miért nem hozom? Anyám, miért nem hozott egy igaz boldogság? Jaj, de szedek anyám mindenkinek, de 100 féle jaj, de ha legszebbet néked adom, anyám, csak arra kérlek, anyám, csak arra kérlek, hogy szeressél már. Jaj, de nagyon. Jaj, de mert azért mondom ezt én néked, anyám. Jaj, de mert szeretlek nagyon jaj, de hogyha nékem nem leszel már, anyám, kinek szedem? Anyám, kinek szedem majd a legszebb?